Megy a gőzös Brüsszelbe. Manfred Weber, a Manfred Weber birtokára elölül a Magyar Péter. Hátul meg a Ruszi. Sandy szövetkeznek Brüsszelben. Az Ursula és a Magyar Péter. Menne az adófel, de az Orbán kormány nem hagyja. Megy a gőzös Brüsszelbe. A Manfred Weber birtokára elölül a Magyar Péter. Hátul meg a Ruszi. Sandy.